Dombiratoson Szebenyinszky Georgina, a családi tulajdonban álló Wrigley Kft. Ügyvezetője a tavalyi szezonban már tesztelte az akkor újonnan megvásárolt Hardy Eon permetezőgépet, mely megvásárlása kapacitásbővítés érdekében történt. A permetezőgépet második üzemévében látogattuk meg az 1200 hektáros gazdaságban, és a tapasztalatok köre szépen bővül. A gép teljes kihasználtságában segíti a gazdálkodók munkáját, és úgy tűnik, beváltotta a hozzáfűzött reményeket. A hagyományos növénytermesztéssel foglalkozunk, 4 alapnövény található meg nálunk: kukorica, napraforgó, repce, illetve búza, és ezeket közel azonos területnagyságon is termesszük minden évben. Amikor én a céghez kerültem, talán pont abban az években volt az, hogy egy Hardy navigátort vásárolta a cégünk, az egy 3000 literes, 18 méteres kerettel rendelkező szántóföldi vontatott vegyszerező volt. Tehát azért eltelt több mint 10 év, és a terület növekedésével egyértelmű vált számunkra az, hogy szükséges most már ugye egy nagyobb vegyszerező a területre, és ezért kezdtünk el gondolkodni abban, hogy ruházzunk be egy nagyobb gépben. Nem csak a gép nagyságának a növelése volt a cél, hanem lényeg volt az, hogy sokkal precízebb munkavégzést tudjunk végezni, megfelelő minőségű és egyszerű felhasználhatóság mellett, tehát azt kerestük, hogy egy könnyen kezelhető, biztonságos gépet válasszunk továbbra is a gazdaságunkba. Mivel teljesen elégedettek voltunk a Hardy navigátorral, ezért természetesen ugye az ő gépei között kezdtünk el keresgélni, és abban az évben volt az, hogy ugye kijött az új Eon, amit nagy szeretettel vártunk, és maximálisan megnyerte a tetszésünket. Nem csak a precizitásával, hanem az új tartály kialakításával, ami egy ék alakú tartály. Nagyon tetszett benne az, hogy ezzel a tartállyal lehetőség vált arra, hogy a tartály teljesen kiürüljön és üledékmentesen kijutassunk minden betankolt vegyszert és vizet ugye a tartályból. Mindezek mellett egy sokkal könnyebb vontatású eszközről is beszélünk. A kezelhetősége nyert még meg mindezek mellett minket. Intelligens rendszerekkel van felszerelve a gép, tehát itt beszélhetünk az automata feltöltéséről, az automata bekeveréséről, illetve ugye mosási funkciókról, amik egy gombnyomással intézhetők, ugye akár ugye a gépen is, vagy akár ugye az erőgépben is ugye elvégezhető ez az egész. Ez a felhasználóknak gyorsaságot és precizitást tesz lehetővé, és könnyű az egész folyamatnak ugye a keverése. A választásunk alapvetően egy 5200 literes, 30 méteres keret szélességű vegyszerezőre esett, amivel nagyon elégedettek vagyunk, illetve ami miatt még a gép mellett döntöttünk, hogy ebben a gépben valósult meg először ugye az a kerékkormányzás, ami lehetővé teszi azt, hogy az erőgépnek a hátsó keréknyomában menjen el teljesen a vegyszer, illetve ezzel a kerékkormányzással lehetővé vált az is, hogy kis helyen megfordítsuk a vegyszerezőgépet és kevesebb taposást érjünk el. A Delta Force szórókeret robusztusságának hidraulikus rendszerének hála precíz és egyben gyors a talajegyenletlenségek lekövetésére alkalmas munkavégzésre ad lehetőséget, akár 20 km/órás sebességgel. Mi kihagytuk a gépből az ultrahangos keretmagasságállításnak a megvásárlását, ez hiba volt, tehát egy ekkora gépnél, 30 méteres keretszélességnél ez nehezen kivitelezhető, ezért a gépkezelőtől plusz erőfeszítéseket kíván az, hogy megfelelően tudjon vele vegyszerezni, ezért döntöttünk úgy, hogy ezt utólagosan fogjuk beszerelni a gépbe, és a 2 ultrahangos keretmagasságvezérlés beépítését kérjük. Ami még nagy újdonsága ennek a szériának, hogy a 2 oldalára egy ugyanakkora méretű tiszta vizes tartály került felszerelésre, ami teljesen töltött állapotában, ahogy ugye ürül tartályból a bekevert lé mennyiség, ugye fokozatosan adja át a terhelést ugye a vonórúdra, így a traktornak a hátuljára, ezáltal is ugye egy stabilabb vontatást biztosítva, és egyensúlyban sokkal jobban tartja a gépet, tehát nem kell attól tartani, hogy borulásveszély áll fönt, sokkal jobban ki van egyensúlyozva a tartály, mint az elődjei. Rengeteg új technikai újítást hozott el nekünk, kezdve a rugózott K80-as vonórúd alsó bekötéssel, ami nagyban segíti nekünk a traktornak a hátsó tengelyterhelését, tehát ezzel a vonóerőt jól be tudunk kifejteni, akár ilyen körülmények között is, illetve ami még újítást hozott az előzőhez képest, hogy a Comfort Track kormányzás van, és kerékkormányzás. Látható is a nyomokból, hogy a permetező a traktor nyomában jár, így minimalizáljuk a taposási kárt. A Delta Force szórókeret 13 szakasszal rendelkezik, és 3 szakaszban csukható, 30, 20 és 13 méter munkaszélességben oldható meg a permetezés.
A keret, a tengely is hidrolikusan csillapított, a vonórúd is csillapított, illetve maga a paralift szerkezet is csillapított, így nagyon stabil keret állást biztosít nekünk, tehát már nagy sebességnél is fixen áll a keret. Illetve van még benne egy hidrolikus haránt keretcsillapítás is, úgyhogy gyakorlatilag nagy munkasebességgel tudunk vele dolgozni. Jelen pillanatban olyan 12 és 14 km/h között használjuk, és így gyakorlatilag egy tartályot, 1200 literes tartályunk van, egy tartállyal 20 hektárt szórunk ki, úgyhogy gyakorlatilag egy 8 tankolást is végre tudunk hajtani egy nap, tehát egy ilyen 160-180 hektárt is el tudunk érni egy nap. Elektromos intelligens funkciókkal van ellátva a permetezőgép, automosás, autófeltöltés és illetve autókeverés funkciók vannak automatikusan beprogramozva, amit ki is szoktunk használni, és nagy segítség számunkra. A folyadékrendszer 13 szakaszos és kielégíti a precíziós permetezés követelményeit. Itt látható a Hardy E.ON munkazónája, itt található a kijelző. Innen ugyanazt látjuk, mint bentről a kezelő a monitorról. Itt lehet állítani ezeket az intelligens funkciókat, illetve itt található még a vegyszerbemosó is. Ez egy 35 literes vegyszerbemosó tartály, ahol nagyon könnyen be lehet kevertetni az új Hardy licensz alapján készült speciális örvényes bekeverő berendezéssel a por, illetve a folyékony vegyszereket is. És minden digitálisan látható, az összes tartályunk gyakorlatilag, maga a permetező tartály, a tisztavizes tartálynak is külön elektromos szintjelzővel van beszerelve, és az mind itt látható. Illetve itt állítjuk a töltést is, a tankolás után itt látjuk a szintet, meddig töltsük. Itt látható a belső kijelző, ezen a kijelzés ugyanazt látjuk, mint a munkazónában látható kijelzőn. Látszik a tartálytöltöttség, látszik a szivattyúfordulat, a hordányfordulat, látszik a beállított, illetve a aktuális kijutatott mennyiség, illetve ha bemegyünk még ide a menüjébe, itt ugyanazokat a funkciókat el lehet érni, itt is a tartálytöltés, tartálymosás, automatikus keverés és munkalámpa, végfogóka, mesdjeszóráshoz, itt is ugyanazokat a beállításokat tudjuk végrehajtani.